Köszönöm szépen. Igen, én Diószegi Horváth Nóra vagyok, és egy kicsit nagyon izgulok, mert elsőnek lenni mindig félelmetes, de főleg egy olyan helyen nagyon félelmetes lenni, ahol olyan emberek ülnek, akik nagyon sok mindenről, nagyon sokkal többet tudnak nálam. Ugye azt szoktam mondani, hogy újságírónak lenni azért jó, mert nekünk semmihez sem kell értenünk, de mindenről kérdezhetünk, ami minket érdekel, vagy amit fontosnak tartunk a világon. Én ezért gondolom, hogy ez az egyik legjobb dolog, amit lehet csinálni. És hát a mai előadásom az viszont arról fog szólni, hogy az a munka, amit mi most végzünk, az milyen kihívásokkal küzd jelenleg, és hogy amit meg fontosnak tartanék, az az, hogy ebben a helyzetben, amiben most vagyunk, és aminek mindjárt elmondom a sarokpontjait, abban legyen közös gondolkodás, és tudjunk úgy beszélgetni egymással, hogy nem csak tények és érvek, hanem empátia, bizalom és egymás felé érdeklődéssel fordulás van az emberekben. Én azt gondolom, hogy amit én tanultam az elmúlt 1,5-2 évben a Lakmuszban végzett munkámmal kapcsolatban, az pont ez. Na, ez az illusztrációm nyitóképnek, ezt mindenki tegye el magának későbbre, mert még lesz majd jelentősége ezeknek a képeknek. Mindenki gondolkodjon rajta, hogy mi a 3 kép közt a legnagyobb különbség. Több van, de lesz egy nagyon lényeges. És hát ugye a fő kérdés az az, hogy ma, amikor ugye nagyon sokat hallunk álhírekről, hamis hírekről, dezinformációról, még aki tudatosnak gondolja magát, az is nagyon sokszor belefuthat olyasmibe, ami megcsalja a szemét, a gondolatait, az érzékeit. Csak egy példa magamról, szeretek magamról beszélni, amikor készültem erre az előadásra, akkor kitöltöttem az Urban Legends-en a múlt havi hoax quiz-t, és 10-ből csak 9-et találtam el, de azért az jó hír, hogy a saját cikkemről tudtam, hogy hamis állítást tartalmaz. Erre nagyon büszke voltam. Pár szót magunkról azért mondanék, hogyha ez érdekes lehet. Mi ugye a Lakmusz, az egy tényellenőrző oldal, ami kifejezetten fact-checkinggel foglalkozunk, ami manapság nagyon divatos, de azért azt kell, hogy mondjam, hogy azért nagyon divatos, mert nagyon sok a hamis információ, és nagyon sok az álhír, és nagyon sok oldalról találkozunk mostanában ezzel a problémával, de valójában ez nem újdonság. Tulajdonképpen az újságírásnak mindig is az kellene, hogy legyen a lényege, hogy bizonyos alapvető szabályokat betartunk, az információkat, amiket leírunk, ellenőrizzük, a minimum megnézzük nem csak egy, hanem több forrásból azt, hogy az adott dolog, amiről beszélünk, az igaz-e vagy nem igaz, nem írunk le semmi olyat, amire nem tudunk bizonyítékot felmutatni, stb. Ugye ezek nagyon fontos pillérei az újságírásnak, de hát azt mondanom sem kell, és gondolom senki sem lepődik meg rajta, hogy írott történelmünk során számos példa található a kezdetektől fogva arra, hogy ez nem így működik. Nagyon sok tényező, politikai okok, gazdasági okok, felsorolni sem tudom hány fajta ok miatt hát bizony előfordulnak olyan dolgok, amik nem igazak, és amikkel találkozunk. A tényellenőrzés az azért egy ilyen kritikus pont, mert nagyon sok vita van körülötte, amit én abszolút el tudok fogadni. Nagyon sok emberben van egy bizalmatlanság azzal kapcsolatban, hogy van egy világképe, és akkor jövök én, ki vagyok én, Diószegi Horváth Nóra, és azt mondom, hogy nem tudom, valaki elhiszi, hogy nem létezik a Balaton, én meg azt mondom, hogy de tessék, itt van egy fotó róla, hát akkor elkezdhetünk ezen vitatkozni, hogy jövök én ahhoz, hogy bárkinek befolyásolni akarjam a gondolkodását. Ez teljesen jogos érv, és nagyon sokszor találkozunk vele, ezért a tényellenőrzésnek vannak nagyon szigorú, rigorózus szabályai, amik alapján mi dolgozunk. Sok szempontból ez azért különbözik is az általánosabban vett újságírástól. Kifejezetten olyan dolgokkal foglalkozunk, amik tényalapúak, hiszünk a tényekben, nem foglalkozunk véleményekkel, jövőre vonatkozó jóslatokkal, stb. Tehát csak olyasmivel foglalkozunk, aminek megtaláljuk az igazolható alapját vagy cáfolatát.
És hát ugye, ami rendszeresen felmerül a tényellenőrzéssel kapcsolatban, mint kritika, hogy mi cenzúrázzuk a véleményeket és a tényeket és az elméleteket, mi ezt nem csináljuk, tehát most nem mentegetni szeretném magunkat, vagy nem azt szeretném mondani, hogy hogy itt minden csodálatos, de én például személy szerint még soha senkit nem cenzúráztam. Ugye amivel találkozhatnak az emberek nagyon gyakran a közösségi médiában az az, hogy egyes hírek el vannak rejtve, mert valamelyik erre hitelesített tényellenőrző oldal megállapította, hogy a benne foglalt információk nem igazak. Ez az IFCN nevű szervezet, ők tömörítik nemzetközileg a tényellenőrző oldalakat, nagyon szigorú szabályok alapján lehet hozzájuk bekerülni. Ők működnek együtt a Facebookkal, és hát egy ilyen nagyon szigorú szabályrendszer alapján tudnak pecséteket rakni ezekre a különböző hamis hírekre, de sohasem rejtik azért el azokat, tehát mindig el lehet olvasni, csak előtte az ember kap egy információt arról, hogy ez nem ebben az adott, nem tudom, szövegben valótlanságok vagy pontatlanságok találhatóak. Én ezt nem nevezném cenzúrának, én ezt egy mankónak szoktam hívni, ami az embereknek segít abban, hogy eldöntsék, hogy egyáltalán szeretnének-e egy bizonyos szöveggel vagy elmélettel találkozni, vagy sem. A mi céljaink egyébként a Lakmusznál azon túl, hogy egyes hamis híreket detektáljunk, vagy feltérképezzük azokat a csoportokat, akik ezeket terjesztik. Elsősorban az, hogy edukáljunk, vagyis hogy beszélgessünk az emberekkel, és segítsünk nekik megtalálni azokat az eszközöket, amikkel maguk is könnyebben el tudnak igazodni a szövegek rejtélyes világában. Úgyhogy ez lesz az, amiről majd beszélek még. De hát ugye, ahogy mondtam is, nagyon sok kihívás van, amivel nap mint nap szembesülünk. Nem csak az, hogy hol terjednek ezek a különböző hamis hírek, de az is, hogy milyen típusú hamis hírek terjednek időnként. És hát a legfontosabb, amivel a legtöbbet próbáljuk mostanában foglalkozni, az az, hogy hogyan tudunk átlépni azokba a véleménybuborékokba, azokba a közösségekbe, a mondani valónkkal, ahol nem akarják az emberek hallani azt, amit mi mondunk nekik. Ez egy nagyon nehéz dolog. De hát ugye, amit ugye mindig el szoktunk mondani először, hogy hát érdemes lankadatlan éberséggel kutakodni például az interneten. Nem mindegy, hogy hol találkozunk valamivel, ami igaz vagy nem igaz. Most két nagyon egyszerű példát hoztam. Az egyik az Origo, ahol maga a főszerkesztő sem tudta megmondani, hogy azok egyébként számos cikk, ami megjelent a magyar sajtóban, a kormánypárti részében, és az Origo volt a forrása, hogy ki írta azokat a cikkeket, amik a Donát Anna zaklatási ügyéről, nem létező zaklatási ügyéről szóltak. Ugye ez egy mainstream lap, mindenki ismeri, tudjuk, hogy mi a tulajdonosi háttere, de hát itt is megjelenhetnek olyan dolgok, amik nem valósak. A másik az pedig a miniszterelnök levele, amit a szankciós nemzeti konzultációhoz írt. Ezt én javítottam ki, kékkel húztam alá a problémás mondatokat, és pirossal beleírtam, hogy mi a valóság. Igen, szóval, hogy persze fontos az, hogy megnézzük, hogy mi a forrás, de még olyan forrásokban is találkozhatunk különös dolgokkal, amikről egyébként azt feltételezni az ember, hogy van átfedésük a valósággal. Egyébként ezt csak egy ilyen érdekességnek hoztam, az Origo ellen 2022-ben benyújtott helyreigazítási perek száma. Ezek közül viszonylag sok végződött részleges, és 5 egészen, tehát 8 végződött teljes és 5 részleges elmarasztalással. Tehát ennyi alkalommal bizonyosodott be az Origóról, hogy nem írt igazat. Ilyenkor ugye el szoktuk mondani, hogy azt kell vizsgálni, elsősorban, amikor az ember rákattint egy oldalra, ahol fura dolgokat olvas, hogy van-e impresszuma, van-e egy olyan tulajdonosi háttér mögötte, akik akár felelősségre is vonhatóak a nem valós információkért.
ki a tulajdonosa, esetleg mennyire független, mit nevezünk függetlennek és mit nem, de hogy például ki finanszírozza, honnan érkeznek a reklámköltségek, stb. Ez egy nagyon fontos és beszédes adat, és hát ahogy mutattam is a sajtóperek száma, itt ugye azért mindig meg kell adni, hogy a hibázás lehetőség az mindenkiben benne van, én is írtam már le olyasmit, ami nem volt helyes. Én általában, illetve nem általában, hanem kivétel nélkül ilyenkor bocsánatot szoktam kérni, és javítani szoktam a cikket. Van, aki ezt nem teszi meg, ez is egy nagyon beszédes dolog szokott lenni. Na de, ugye ez, amit a mainstream sajtóról tudunk mondani, de azt is látjuk, hogy mostanában különleges időket élünk, amikor egyre bonyolultabbá és bonyolultabbá válik a helyzet. Kicsit tényleg ilyen boomernek szoktam érezni magam, amikor erről beszélek, hogy mennyi új platform nyílik, és milyen sok új módszer, amiket én se ismerek, de hogy ez egész egyszerűen így van, amióta a Lakmusznál vizsgáljuk a hamis hírek terjedési modelljeit, illetve azokat a közösségeket, amikben létrejönnek és tovább fejlődnek, azóta tényleg úgy érzem magam, minthogyha nem is tudom hány százezer éves lennék, mert hogy olyan gyorsan fejlődik ez a technológia, hogy szinte lehetetlen vele tartani a lépést. Ugye az is föl szokott majd merülni a tényellenőrzéssel és az objektivitással kapcsolatban kérdésként, hogy mi az, amivel mi foglalkozunk, és mi az, amivel nem. Ez is ugye, ez egy objektív dolog, hogy akkor én azt vizsgálom meg, amit mondjuk a miniszterelnök mond, vagy azt vizsgálom meg, amit nem tudom, valamelyik ellenzéki párt vezetője mond. Persze erre lehet mondani, hogy hát mert mindig a kormányt vizsgálja a Lakmusz, egyébként nem, tehát igyekszünk figyelni erre, de az például egy fontos dolog, hogy mindig mérlegelünk naponta, percenként, másodpercenként elképesztő mennyiségű hamis hír születik és kezd el terjedni, burjánzani, de az egy nagyon fontos dolog, ezt az AFP Ténykérdés nevű újságírója, Záborszky Ede mondta, amikor egyszer beszélgettünk, hogy ő mindig azt figyeli egy-egy álhír esetében, hogy mennyire befolyásolja az életünket, hogy veszélyezteti-e bárkinek az életét az, hogyha mondjuk egy adott hír elkezd terjedni. Szerintem ez egy nagyon fontos dolog, és mi is ezt tartjuk szem előtt, hogy mennyire lehet hatással a mindennapjainkra. Ha azt mondjuk, hogy a miniszterelnök mond valamit, akkor azt szerintem az nem kérdés, hogy az hatással van a mindennapjainkra, de olyan dolgok, amik mondjuk a gazdaságot, a társadalmi helyzetünket, a szociális jólétünket befolyásolják, azok nyilván mindannyiunkat érintenek, tehát nagyobb súllyal érdemes őket figyelni, mint olyasmiket, amik vagy esetlegesen nem is terjednek olyan nagy sebességgel, vagy nem érdeklik annyira az embereket, vagy egyáltalán nincsenek hatással a jövőjükre. Úgyhogy ez például egy ilyen szelekciós szempont nálunk is. És hoztam egy példát, nem tudom, a színek azok mennyire látszanak? Csak hogy így a terjedéssel kapcsolatban, ugye beszéltünk a mainstream sajtó helyzetéről, ez egy példa, Németh Szilvi kollégám nézte meg, hogy a háborúról a Facebookon milyen fórumokon, milyen oldalakon keresztül tájékozódnak az emberek, és ez a kép szerintem tökéletesen példázza azt, hogy milyen kihívásokkal küzdünk mi. A lila gombóc az a független sajtó körüli ilyen felhő, ezt olvassák az ellenzéki beállítottságú olvasók. A kék gömböc, ami ugye semmilyen átfedésben nincs a lilával, ezek az oroszpárti oldalak nagyon gyakran névtelenek, nem tudjuk honnan jönnek, nincsen forrásuk, stb. A mellette lévő zöld, amivel viszont átfedésben van, ezek a kormányközeli oldalak, illetve hogy azok köré csatolt mindenféle egyéb lelógó platformok. Ezek között már van egy erős átfedés. És a negyedik, alul a sárga, az is egy nagyon érdekes dolog, ez a lényeg.hu nevű oldalnak a nagyon-nagyon sok leágazása. Ez is egy ellenzéki, tehát kormánykritikus platform,
de jól láthatóan hatalmas szakadék van közte és a lila gombóc között, és hát amikor mondjuk erről beszélünk, vagy ez az ábra ez így előkerül a beszélgetéseinkben, akkor mindig rá kell, hogy jöjjünk, hogy nagyon-nagyon nehéz betörni ezekbe a buborékokba. Mi egyébként a lilában vagyunk, köszönjük szépen, és rajtunk kívül egyébként még a Telexnek a tényellenőrző oldala is ott van, de ugye a fő kérdés az, akik a lilát olvassák, azok ugye kormány, kritikus, ellenzéki beállítottságú emberek, feltételezzük, hogy nagy többségükben velünk értenek egyet, nem okoz nekik meglepetést, hogyha mondjuk a háborúval kapcsolatos dezinformációkról beszélünk, viszont semennyire nem érünk el sem a kék, sem a zöld, de még a sárga buborékba sem. Miért nem? Hát azért nem, mert ezeken a helyeken nem szívesen olvassák az emberek azt, amit mi írunk. Mi viszont nagyon küzdünk vele, mert nagyon fontosnak tartjuk, hogy bejussunk ezekbe a buborékokba is. És ami még nagyon fontos, hogy ez a Facebook. A Facebookot mindenki ismeri, a Facebookot mindenki használja, illetve hát ugye generációs szakadék van, sokan már egyébként nem használják a fiatalok közül, de ez az, amit tényleg mindenki ismer, meg tudja, hogy hol van, meg ha szeretne, akkor rá tud kattintani. És nagyon-nagyon sok minden más is van még, amiről sok esetben nem is tudunk, vagy nem is látjuk. Tudjuk, hogy vannak olyan videó megosztó platformok, mint a YouTube, csak kisebb közösségek számára, például ilyeneken szokott régebben videókat publikálni háborús konteókról Tomcat, akit remélem nem kell bemutatni senkinek, sajnos most éppen azt mondja, hogy visszavonult. De tehát, hogy vannak olyan alternatív, kisebb platformok, amik mondjuk nem annyira erősen szűrik a tartalmaikat, és ezért tulajdonképpen bármit és mindent lehet rajtuk terjeszteni, akár háborús dezinformációt is, de ezek sokkal kevesebb embert érnek el, viszont arra nagyon alkalmasak, hogy hasonló buborékokat hozzanak létre, amikben az emberek, akik fogékonyak az ilyen típusú konteókra, kényelmesen, biztonságban érzik magukat, közösséget találnak, beszélgetnek egymással, megerősítik egymást, és ahova mi nem tudunk bejutni. És hát ugye ez megint csak egy része a dolognak, és vannak az olyan platformok, új platformok, mint például a TikTok és társai, amik viszont mainstreamnek számítanak, de olyan speciális formanyelvvel és generációs közösséggel rendelkeznek, ahova például mi nem tudunk bejutni. Van egyébként TikTok csatornánk, ha valakit érdekel, akkor nagyon ajánlom, de hogy igen, kísérletezünk vele. Egyébként a TikTok is nagyon alkalmas arra, hogy kisebb közösségeket nagyon érdeklő témákban számos hamis hírt terjesszen, ráadásul videós formátumban, röviden, tömören, figyelemfelkeltően. Ez is egy olyan kihívás, amivel jelenleg még azt hiszem, hogy így a mainstream sajtó nem nagyon tud mit kezdeni, hogy ezekbe a közösségekbe hogyan tudjuk eljutatni az üzeneteinket. Na de, akkor vissza az illusztrációkhoz. Ugye, mik terjednek, mi az, ami népszerű, ebben szerintem nem árulok el meglepetést, hogy nincs igazából új a nap alatt. Az, hogy milyen típusai vannak az álhíreknek, vagy a hamis híreknek, az nem változik, hiszen az emberek nagyjából mindig ugyanazokkal az igényekkel vágnak neki a keresgélésnek, és ezeket az igényeket próbálják kiszolgálni, ezek a hamis információk, kis bulvár, szenzáció, hajhászás, örök élet, egészség, miért van háború, miért van gazdasági válság, kipusztul-e a föld, hogyha nem tudom, még egy vírus elszabadul egy kínai laborból. Igazából a formák azok azonosak minden korban, hiszen az ember legalapvetőbb félelmeire, vágyaira, hitére appellálnak, de az eszközök azok mindig változnak. A interaktív előadás, mi lehet a különbség a három kép között? Kettő ugyanolyan és egy különbözik. Senki? Igen, ezzel abszolút egyetértek. És valóban a Playboy képpel van
a probléma nagyon sok szempontból. Ugye a pápáról és Putyinról, amint megcsókolja a kínai államfő kezét, ez a két kép ez nagyon nagy népszerűségnek örvendett egyébként itthon is, mind a kettő mesterséges intelligencia által lett létrehozva. A Playboy fotó Marlene Schiappa francia miniszterasszonyról készült, ez csak egy szimpla Photoshop. Ez a különbség. Egyébként nyilván per pillanat a technológia mai állása szerint, hogyha közelebbről nézik meg a képeket, akkor még mindig ez a legjobb minőségű, hiszen kézzel van készítve, és nem az AI generálta, de benne van az is ebben a képben, hogy van valóság alapja. A miniszterasszony egyébként tényleg adott egy interjút nem olyan rég a Playboynak, amiben egyébként olyan dolgokról is beszélt, mint a mesterséges intelligenciában hordozott veszélyek. Ő nem ennek esett áldozatul, hanem simán a Photoshopnak. De tehát az egyik legnagyobb kihívás, amivel most küzdünk, az az, hogy miközben akár csak egy évvel ezelőtt is még nagyon rossz minőségű képeket tudott generálni a DALL-E és a hasonló ilyen képgeneráló programok, azért mostanra már a pápás kép az gyakorlatilag szerintem nincs olyan ember, aki ne látta volna valahol, vagy ne futott volna bele, akkora népszerűségre tett szert, és hát nyilván a politikai iránt érdeklődők pedig nagy kedvel osztogatták a putyinos képet is, bár azon egyébként több hiba is látható még, úgyhogy van még hová fejlődni a mesterséges intelligenciának, de az már most látszik, hogy az egyik legnagyobb kihívás, amivel mi is küzdünk a mindennapjainkban, az az, hogy egyre több olyan tartalom jelenik meg az interneten, amivel nehéz úgy mit kezdeni, hogy nincsen semmilyen nulladik lépése vagy ellenőrizhető forrása. Azt én nem tudom ellenőrizni, hogy valakinek kipattant a fejéből egy szép délután, hogy akkor a pápának egy Balenciaga pufi jackiben kell sétálnia, és hát emiatt alapvetően kérdőjeleződik meg nagyon sok minden. Bennünk is újságíróként. Ugye nem újdonságok ezek sem, tehát a deepfake is már lassan egy évtizedet tarol. Ugye nyilván ennek is van egy szexista vetülete, amikor elindult, akkor a leggyakrabban, és még nagyon hosszú ideig a leggyakrabban pornótartalmakat gyártottak úgy, hogy ismert emberek, nők fejét tették pornószínésznők testére, de aztán ez is elkezdett, ugye, mint minden más szétterjedni, politikai tartalmaktól kezdve ma már olyan videókat is láthatunk így generálva, amiken akár Zelenszky, akár Putyin beszél a kapitulációról, vagy Putyin a magyar verset szaval, vagy tehát gyakorlatilag bármi. Ez a fajta kép, szöveg és hangmanipuláció, ami egyre gyakrabban megjelenik, ma az újságírás előtt is egy hatalmas etikai kőként vagy kartként lebeg. Ugye a napokban volt egy viszonylag nagy botrány Németországban abból, hogy egy lap közzétette az első interjút Schumacherrel a balesete óta. Nem mentség számukra az, hogy ők is találták valahol ezt a szöveget, és úgy gondolták, hogy lehozzák, de ez is egy mesterséges intelligencia által generált interjú volt, de hát gyakorlatilag, ha szeretném, akkor készíthetnék interjút a magyar miniszterelnökkel, akár videós formátumban, vagy ugye már hang alapján is. Ezek olyan dolgok, amiket nagyon nehéz kiszűrni, de nyilván újságíróként fontos, hogy rámutassunk arra, hogy vannak, és mi ezt próbáljuk is csinálni. Eszközöket mutattunk ahhoz a cikkeinkben, hogy hogyan lehet fölismerni ezeket is. Most már sok olyan program van, a Chrome-tól elkezdve, a külön applikációt fejlesztettek ehhez, ahol ha beillesztjük, akkor tudjuk
ellenőrizni, hogy egy képet a mesterséges intelligencia hozott létre, vagy sem. Szöveg tekintetében egyelőre jól állunk, mert sem a ChatGPT, sem a többi program nem tud még olyan jól magyarul, hogy ne lehessen kiszúrni, bár persze mindig van hova fejlődni. Na de most nagyon sok olyan dolgot mondtam, ami kihívás, és hát ugye mi is azért nem csak ülünk a babérjainkon és sopánkodunk, hogy hát nem fogunk tudni mit kezdeni ezzel a sok nehézséggel, hanem folyamatosan gondolkodunk azon is, hogy hogyan törhetnénk át ezeken a gátakon. Ugye amit mi csinálunk a Lakmusznál, megírjuk a cikkeinket, amik hát nyilván csak a tömegből csak egy-egy, de azért szerintünk fontos dologgal tudnak foglalkozni. Mindenhova elmegyünk, ahova meghívnak minket, úgyhogy köszönöm, hogy ma is itt lehetek. Próbálkozunk áttörni a falakon, mondtam, mert van TikTok csatornánk is, megpróbáljuk keresni azt a pontot, ahol elérhetjük a nagy közösséget, nagyobb közösségeket, akik a leginkább fogékonyak bizonyos típusú hamis információkra, és a legfontosabb, most elindítottunk néhány hónappal ezelőtt egy workshopot, amiben arról beszélgetünk azokkal, akik érdeklődnek a téma iránt, hogy hogyan lehet beszélgetni olyan emberekkel, akik mondjuk különböző összeesküvés elméletekben hisznek, vagy mondjuk elhiszik, hogy nem történt meg a bucsai mészárlás, hogy most ilyen extrém példát mondok, de hogy megpróbálunk eszközöket adni tényleg az olvasóinknak és az erre fogékonyaknak arra, hogy hogyan tudnak jól érvelni. Amit adni szoktunk, ezek az újságírói praxisunkból fakadó tapasztalataink, hogy nekünk mi az, ami működik. Azt már mondtam, ugye nem foglalkozunk sem véleményekkel, sem jóslatokkal, hiszen az nem baj, hogyha valakinek van egy véleménye, azt el kell tudni fogadni. Az már nagyobb baj, hogyha ez mások életére káros befolyással lehet. De a második dolog, ami számunkra kiemelten fontos, hogy sohasem minősítünk semmit, tehát nem írjuk le azt, hogy nézzétek, mekkora hülyeség az, hogy nem tudom micsoda, hanem mindig pontról pontra végig érvelünk, és megpróbálunk empátiával fordulni mindenki felé. Megadjuk az eszközöket, a legtöbb cikkünkben egyébként pontosan dokumentáljuk azt is, hogy hogyan detektáljuk a hamis híreket, és milyen eszközök segítségével cáfoljuk meg azokat. Viszont azt is tudjuk, és ez is nagyon fontos tapasztalatunk, hogy a világ az nem fekete-fehér, nagyon sokszor van az, hogy elkezdünk dolgozni valamin, és nem tudjuk a végén azt mondani, hogy ez igaz, vagy ez hamis, hanem egyszerűen el kell fogadnunk, hogy a világ az bonyolult, és nem lehet minden vita végén tenni egy pontot. De épp ezért igyekszünk úgy is beszélni ezekről az ilyen köztes vagy nem fekete-fehér témákról, hogy érthető legyen az emberek számára, hogy hogyan jutunk el egy kijelentéstől odáig, hogy ez cáfolható vagy nem cáfolható. És hát ami a legfontosabb, hogy minden egyes alkalommal tisztában kell lennünk azzal, hogy a dezinformáció az nem azért ilyen hatalmas dolog, vagy nem azért születik belőle percenként megszámlálhatatlan sok, mert meg akarja győzni az embereket arról, hogy a Föld lapos, hanem egyszerűen azért, mert egy témában nagyon sok különböző állítást mondanak, és a cél az összezavarás és a kifárasztás. Ugye írtam példákat a Covid-nál, nagyon sok álhír volt még akkor, amikor semmit sem tudtunk róla. A háborús helyzetben nagyon fontos, hogy tisztában kell lennünk vele, hogy háborús logika alapján jutunk csak információkhoz, de egy olyan egyszerű dolog is, mint a rezsicsökkentés csökkentése, azért volt ennyire felfokozott dolog, mert nem értették az emberek. És végezetül tényleg azt szeretném mindenkinek mondani, hogy gondolkodjanak azon, hogy hogyan lehet jól beszélgetni, mi is ezt csináljuk, és forduljanak empátiával mindenki felé, aki esetleg hamis információkkal
vértezi fel magát, mert egyszerűen azt kell éreznünk, hogy ezek az emberek bizonytalanok, sokszor félnek valamitől, és azzal sosem tudunk nekik segíteni, hogyha egész egyszerűen lenyomjuk őket. Köszönöm szépen! Habina Péter vagyok, és a kérdésem az, hogy ugye a végén említetted, hogy hogy nem minősítetek, hanem megpróbáljátok pontról pontra végigvenni az állításokat, hogy ennek ellenére saját tapasztalatból én mindig azt látom, hogy nagyon sokan ezt így is minősítésnek élik meg, főleg, hogyha nagyon inkább hitből és nem saját belső érzelemből, hitből jutnak el az állításukhoz, nem pedig logikával, hogy ezt hogyan tudjátok kezelni, vagy ezt hogyan szoktátok kezelni. Köszönöm szépen. Igen, ez egy nagyon fontos kérdés nekünk is. Ja? Bocsánat. Mert pontosan amit mondasz is, hogyha valamire azt mondjuk, hogy ez hamis, akkor azzal tisztában kell lennünk, hogy ez mindazok számára bántó, fájó, sértő lesz, akik mégis elhitték, hogy igaz. Ez általában azért leginkább az szokott ilyenkor történni, hogy nem tudom, a Facebookon kommentelnek, vagy megkeresnek, vagy levelet írnak, stb., vagy Bohár Dániel kitesz a Facebook oldalára, de ilyenkor általában azt szoktuk csinálni, hogy még hangsúlyosabban és még egyszer megmutatjuk azokat a pontokat, amiken keresztül érvelünk, vagy hogyha esetleg nem volt érthető, vagy nem teljesen volt tiszta mégsem, hogy hogyan jutottunk ezen a folyamaton végig, akkor még egyszer nekifutunk, és megpróbáljuk még egyszer elmagyarázni. Nem állítom, hogy sikerülni szokott. Igen, tehát hogy a hittel nehéz vitatkozni. Van egy pont, ahol azt szoktuk mondani, hogy mi ennél többet nem tudunk hozzátenni, mi erre jutottunk, és mindaddig, amíg nincs a mi állításunknak cáfolata, addig mi ezt tudjuk igaznak tekinteni. De igen, ezzel sokat küzdünk. Nem is fogsz, mert csak kérdezek. Sziasztok, Rácz András vagyok. Nóra, egyetlen kérdés. Tapasztaltok-e olyat? És azért kérdezem, mert az ukrán fact-checker kollégák rendszeresen panaszkodnak erre. Tapasztaltak-e olyasmit, hogy van-e tényellenőr elhárítás? Vagy a dezinformátorok fellépnek ellenetek mondjuk hiteltelenítése, vagy kimutatni, hogy a tényellenőr is téved, akkor hazudik. Tehát van-e ilyen típusú ellentevékenység, ami a saját módszereitekkel próbál ellenetek dolgozni? Köszi. Kicsit félek, hogy most ötleteket adsz, ha ezt valaki nézi. Olyan típusú hiteltelenítés, ami mondjuk a mi munkánkat áltényekkel próbálja meg hitelteleníteni, vagy amit ugye látunk az orosz-ukrán dezinformáció ellenes harc egyik sarokpontja ez most, hogy ugye már vannak szándékosan dezinformáló oldalak, amik tényellenőrzőnek mutatják magukat. Mi itt még nem tartunk, tehát a mi hiteltelenítésünk az jelenleg abban a gyerekcipőben mozog, hogy azt feszegetik, hogy milyen pénzből dolgozunk, amit mi nem szoktunk titkolni, mi Európai Uniós támogatásból működünk, hogy milyen istállóban dolgozunk, ezt sem titkoljuk, a Magyar Yeti Zrt. Szárnyai alá tartozunk, illetve hát személyünkben szoktak támadni minket, főleg ugye a megafonos kollégák, ezt most nagyon idézőjelben mondtam, ugye ezzel szemben is mi maximum úgy tudunk fölépni, hogy a teljes transzparenciával, tehát rólam például mindenki tudja, hogy aki elolvassa az oldalunkon az impresszumot, hogy a Mérce főszerkesztője voltam, tehát erőteljesen meghatározza ez azt, hogy én hogyan gondolkodom a világról, de én ezt nem szoktam titkolni, viszont nyilván ez is egy támadási felület, de olyan mélységekben még nem jutottunk el, mint az ukrán kollégák.
Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit, Csendes Tibor vagyok, szerintem mi személyesen nem ismerjük egymást, de szerződéses viszonyban majdnem vagyunk. Tehát délután lesz egy előadás az álhírkeresés nyelvtani vagy nyelvészeti oldalára, az Árvai Anett fogja tartani, talán még nem látom itt. És ezügyben azt szerettem kérdezni, hogy hát én az Öldi Blankával vagyok inkább kapcsolatban, hogy nagyjából tisztában vagyunk a módszertannal, viszont az egy nagyon babra munka, lassan halad, és hát ugye van ez a nem tudom mennyire igazolt állítás, hogy az álhírek gyorsabban terjednek, mint a valódiak. Tehát, hogy jól gondoljuk-e, mellesleg az együttműködésünkbe, hogy a hosszú távú megoldás az valami olyasmi lehetne, hogy lennének kemény tényellenőrző csapatok, akiket a mestint sose tudna pótolni. Nekünk van mesterséges intelligencia megoldásunk, és egy kényelmes eszköz, ami okostelefonon, vagy browseren, vagy keresőroboton keresztül tud álhírt keresni tömegében, viszont ennek az eszköznek az állításai azok sose biztosak, és ennek az újra tanításához viszont elengedhetetlenek a valódi fact-checkingek. Tehát az én jövőképem az valami olyasmi lenne, hogy mondjuk egy éven belül lehetne egy olyan rendszer, ami automatikusan frissül, sokaknak tud eléggé megbízható tippet adni, hogy egy adott hír, amit most ő éppen olvas, az vajon álhír vagy nem, és ezt időnként hozzáhargonyozzuk a kemény tényellenőrzéshez. Igen, ez egy nagyon fontos dolog, hogy én nagyon sok csúnyát mondtam a mesterséges intelligenciáról, de nyilván ez az éremnek az egyik oldala volt, és a másik oldala, hogy hasznos eszköz is lehet például a különböző hamis információk, dezinformációk detektálásában, főleg akkor, hogyha tömegével kezdik el egy-egy adott témában bombázni az embereket. Én azt gondolom, hogy van olyan része ennek, tehát pont az a fajta munka, ami hát hogy mondjam, ami arra garancia, hogy tényleg úgy van megcáfolva, vagy igazolva egy hír, ez valóban nem felváltható a humán erőforrás ebben a szegmensben, és én per pillanat inkább azt hiszem, hogy miközben egyébként kellenek eszközök arra, hogy ilyen nagy tömegében detektáljuk a forrásokat és a különböző típusú dezinformációkat, de én biztos, hogy a legfontosabbnak azt tartom, hogy edukáljunk, és mindenki számára elérhető eszközöket adjunk, hogy tényleg bármikor valaki be tudja rakni egy keresőbe, hogy ez most igaz vagy sem, és ez az emberek számára automatizmussá váljon, mert ma az automatizmus egyébként az, hogy igen, sokkal gyorsabban terjednek az álhírek, hiszen örök életet ígérnek, a háború végét ígérik, mindent ígérnek, ami az ember vágya lehet. Az, hogy én mit mondok erről, az töredékét sem éri el azoknak, akiknek kellene. De hogyha ezt a gondolkodást, ami ma ugye az, hogy olvastam valami nagyon jót, megosztom egyből a Facebookon, mindenhol fölhívom anyukámat, ehelyett azt az automatizmust próbálnánk meg kialakítani mindenkiben, hogy először nézze meg. Ha túl szépnek hangzik, ha túl jónak hangzik, akkor az eszközei segítségével kattintson azonnal, és próbálja megnézni, és ez legyen a nulladik lépés, és nem az, hogy beteszem a csoportba, hogy mindenki elolvashassa a Balaton tagadóknál, hogy tényleg nincs Balaton. Borger Zsuzsanna vagyok, és azt szeretném, 2 kérdésem lenne. Az egyik az, hogy ez a felhős ábrához hasonlóan van esetleg más országok között valamilyen jelentősebb különbség? Tudom, hogy ez, vagy sejtem, hogy ez világszintű probléma, de hogy Magyarország valamilyen speciális szempontból hol áll ezek között az országok között? A másik pedig az, hogy azt gondolom, hogy azzal, hogy ennyire gyorsan terjednek ezek a dolgok, az online világ fejlődése miatt, mennyire veszik komolyan a kormányok azt, vagy mennyire látják be, hogy ez a weimarizációt szerintem eléggé elősegíti, és mennyire komoly szándék van ennek a kezelésére? Köszönöm. Köszönöm. Hát az első kérdésre igazából nagyon jó válaszom nincsen. Azt gondolom, hogy mindenhol az adott társadalmi törések mentén
alakulnak ki ilyen típusú buborékok. Nálunk ugye ez csak egy példa volt, a háború, illetve a kormánypárt, illetve kormánykritikus oldalak figyelése, de szerintem, ha más kérdést tennénk föl, akár nem tudom, nemi egyenlőséggel kapcsolatban, vagy akkor mi is más típusú törésvonalakat tudnánk detektálni. A második kérdés az szerintem az a nagyon-nagyon közeljövőnek egy kritikus pontja kell, hogy legyen. Látjuk egyébként azt, hogy különböző kormányok, illetve az EU is igyekszik szabályozásokat véghez vinni. Ugye Amerika ebben sajnos élen jár a Facebook miatt, de hogy ezek nem feltétlenül, én azt gondolom, hogy nem feltétlenül a jó megoldások, hanem per pillanat tűzoltás folyik, miközben egyébként, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy versenyt futunk valamivel, ami sokkal gyorsabb nálunk. Tehát arról van szó, hogy miközben per pillanat valaki még a Facebookot próbálja megszabályozni azért, mert a 2016-os elnökválasztásnak az lett az eredménye, ami, és úgy, ahogy, aközben már teljesen más platformok vannak, amikre meg aztán végképp semmilyen szabályozás nincs, fejlődik mellettünk a mesterséges intelligencia, amire semmilyen szabályozás nincs, és leginkább per pillanat ugye visszanyúlunk a régi jó mechanizmusokhoz, a tiltáshoz, a cenzúrához. Tehát most nem akarok ilyen nagyon borulátó lenni, de ezek nem a jó eszközök szerintem. Az, hogy elrejtünk valamit, az nem a megfelelő formája ennek, miközben, és ezt sem szabad elfelejtenünk, hogy multikkal szemben próbálnak kormányok fellépni, az itteni összefonódásokat pedig azt hiszem, hogy senkinek sem kell magyarázni. Tehát ahol pénz van, és ahol gazdasági érdek van, ott mindig problematikus az, hogy egy állam milyen módon tud beavatkozni. Az államnak kell beavatkozni, társadalmi nyomásra van-e szükség. És ez az, amire azt mondtam, hogy ez az, amiben viszont mindannyiunknak felelőssége van, és mindannyiunknak, akinek ez fontos, annak kell gondolkodnia benne, és szerintem ez az a pont, ahol így mindannyiunk minden ötlete válkán, mert nincs egyelőre ezekre jó megoldás. Mégis ilyen kicsit ilyen posztapokaliptikus helyzetet fejtek, pedig próbáltam valami bíztatót mondani. Bocsánat.